Ellenkező esetben, hogyha a kutya ezt tanulja meg, nagyon szép lesz a fogás, de amint vizsgán versenyen normál szökéssel találkozik, akkor nem fog működni, megint becsaptuk önmagunkat és a kutyát ebből a szempontból, és onnantól kezdve a szerencsére bízunk, hogy a segéd majd fordul-e vagy sem, általában nem. Jó? Tehát már az elején lehet nyugodtan, rendesen szökik a segéd. Annyi segítséget esetleg érdemes beletenni, hogy egy normál versenyszerű szökésnél, amikor elindul a segéd, mind a két keze mozog, körülbelül a harmadik ütemre veszi föl a kard, és akkor foghat a kutya. Itt az elején érdemes az, hogy mindjárt fixen beteszem a védőkart, abból indulok ki, hogy a kutyának egy egyértelmű célpontot nyújtson a zsákmány, hogy hova kell majd érkeznie. Ennyi segítséget lehet beletenni. Egyébként meg a pórászkezelő megfelelően intézi. Nagyon fontos, hogy egy egyezményes jel ki legyen alakítva, hogy amikor szól a pórászkezelő, a segéd már is fordul balra, és ingerli a kutyát, bejön a kutyavezető a kutya mellé, lefekteti a kutyát, amint lefekteti, ugye maga az ingellés abba marad, és utána lép ki a segéd. Ez azért is fontos, hogy a kutya szokja meg, hogy ebbe az irányba feküdjön. Mert ha mindjárt beállok én szökési pozícióba, akkor a legtöbb kutya nem párhuzamosan fekszik, hanem maga a segéd irányába. És onnan már, ahogy elindul, sokkal nagyobb valószínűsége megy be a segéd mögé. Itt viszont mindig úgy fektetjük, hogy a segéd ingerli, abból bejön a vezető, lefektetjük, tehát ez lesz az irány, és utána megy ki a segéd, és ugyanabba az irányba indul el. Külső jutalmazás. Mit értek ez alatt? Fogom a kutyát, leültetem bal láb mellé. A kutya szépen figyel engem, fogom a játékát, valami nagyobb játék legyen, ne kelljen keresnie. Egyértelmű legyen, hol van. Megfogom és kidobom balra. Azért balra, hogy a kutyának fekete-fehér legyen, hogy azt nézi, vagy engem. Ha ide dobnám, akkor nagyon minimális lenne a különbség. Engem néz, ügyes vagy, itt dicsérem. Jó, és megfogja a játékot. Kitolom az időt, hogy egyre tovább néz engem. Nagyon fontos, hogy ebbe a pozícióba dicsérjem. Nagyon gyakori az engedelmesnél, megy szépen lábmellett a kutya, így megyünk, mint ha belénk állt volna a szög, majd előveszünk a labdát, és jaj, nagyon ügyes vagy. Megdicsérjük, hogy milyen ügyesen labdázik. Szeret labdázni. Nekünk azt kell megszeretetni vele, hogy láb mellett megy. Tehát amíg láb mellett megy, azt dicsérem, hogy szuper ügyes, és kiadom a jelet, elmehet megfogni. Tehát akkor nem kell halálra dicsérni, hogy ő is szereti azt. Itt dicsérjem, hogy dolgozni szeressen, ne játszani. Sim? Tehát alappozíció, szépen figyel, elmegy. Ha ez működik, itt is kitolom az időt. Akkor azt mondom neki lábhoz, ez igen szuper, bravo, és fölveheti a játékot. Ha ez is működik, akkor szólok egy segítőnek, aki megfogja ezt a játékot, és amikor a kutya szépen itt visszállok alappozícióba, tehát ha valamit nehezítek, bejön egy segítő, akkor mindig visszállok a képzés alappozícióba, szépen figyeli, jó, kiteszem, elviszi a kutya. És kitolom ezt teljesen. Később már maga a segéd lesz az. A kutya megtanulja, hogy akkor mehet el fogni, ha azt csinál, ami a vezető mond neki. Sok volt. Tehát sokkal jobban legyen az, hogy kijössz abban a részben, amikor ő ugat, abban egy nagyobb elmenekülés legyen. Tehát jobban tényleg ijedjél meg, ezt lehet hanggal is ráerősíteni, hogy tényleg elszaladsz. Na most, tehát a segédnek ugyanúgy, mint amit beszéltünk a gazdának, az érzelmi részekre oda kell figyelni. Tehát ilyenkor kijövök, és azt mondom magamban, hogy ez az én részem szaladj el, de hogyha nem ijedsz meg, akkor én ijedek meg, de nagyon csúnya. Jó, tehát ez az a fenyegetés, nem az a fenyegetés, hogy kijövök és azt mondom a csöpségnek, hogy most megeszlek. Mert az sok, hanem ez a szaladj el innen. És ebből, amikor a kutya azt mutatja, mit kell, akkor én hanyat homlok, elmenekülök, szinte 4 kézzel kaparom a földet, és abból megyek el. Tehát tudnom kell egy óriásit váltani. Ezért szokták mondani, hogy jó segéd legalább egyszer nagyon csúnyán megfogta egy kutya, hogy elő tudja hozni azt az érzést, és abból tud fordulni, és tud elmenekülni hirtelen. Hogy ja Istenem, mi történt. Ez a megerősítés legyen nagy. Hiszen nem az a cél, hogy a kutya minél hosszabb ideig ott legyen, hanem az, hogy a kellő érzése, kellő impulzussal támadja és domináns legyen az emberrel szemben. Kezdetben akár 2-3 másodperc is az egész, és abból szépen majd tolja ki az ember, ez nyilván egyettől függő,
de mondom, az utolsó momentum volt a tökéletes, amikor a kutya teljesen abban a hangulatban volt, törekedett a segély irányába, ugatott, és akkor elmenekültél. És az elmenekülés, amit mondtam, ne az legyen, hogy csak elszalok és megállok, ne is az legyen, hogy teljesen elbújok. Az elején is az volt a probléma, akkor esett ki a kutya szerepéből, hogy úgy nézett ki, hogy szépen a kutya el kell ugatni, és te eltűntél a falánk mögé, és eltelt olyan 2-3 másodperc, mire megint megjelentél. És a kutya kikapcsolt. Tehát ez a megerősítés, abból hogy mozgok, eltűnök, de ott maradok. És abból erősítem meg. Ha teljesen eltűnök, akkor a kutya ki fog kapcsolni őrzővédőbe, és az nem állapot, hiszen olyan jól betetted mindjárt az elején megfelelő állapotba, de teljesen eltűntél, és a kutya ilyen keresésbe átment, hogy hol is vagy. Tehát mindig úgy tűnök el és úgy menekülök el, hogy földomban látszik, és mozogok. És ha nagyon szaladj el, de nem tudom mi lesz, és mindig valami rácok a fenyegetést fenntartom, de közben ugye meg volt a megerősítés. És ebből fog az, hogy a kutya őrzővédőbe marad, megkapta a megerősítést, és továbbra is abban a feszült, domináns állapotban van. Ha teljesen eltűnök, akkor kiesik a kutya ebből a szerepből. Tehát mindig maradja ott, és abból egy kicsit megvan a fenyegetés. Az utolsó résznél is, amikor jobban elszaladok, kétszer úgy beállítani, hogy még legyen egy falánk, hogy úgy elszaladok, és abból is, ahogy beszaladtam a falánkba, még ott is fenyegetem már, fölvette az ölébe, de még onnan is azt mondom, ha én nem szeretnék bátor lenni, akkor megkapjátok. És abból megy el, akkor még ott is ugat egy pár, és abból viszed el szépen. Jó, de egyébként nagyon szimpatikus a kutya is, és jó volt, erre a kis részre eltűnésre figyelni, és akkor jó lesz. Mindig szokták kérdezni, hogy milyen korban érdemes ezt elkezdeni, mindig egyettől függ. Van olyan kutya, ami még 5 hónaposan se érett meg rá, valamelyikkel 2 hónaposan el lehet kezdeni. Amikor azt tapasztaljuk a kutyán, hogy már jobban foglalkozik a külvilággal, és vannak szituációk, amikor ő ugat, jelez, hogy ott van valami, ott mozdul valami. És ezt kell megerősíteni. Célszerű ezt hámhoz kötni, és egyértelmű bekapcsoláshoz. Mert hogyha ez minden ilyet, mert a ló másik oldala, a gazdának tetszik, hogy ugat a kutya. Bármilyen van, valami plusz, kutya elkezdi mutatni magát, ez az is a miénk. Hogy tombol? És ebből lesz aztán a sárkány eregetés, én úgy hívom, hogy megyünk, és teljesen mindegy, hogy mi mozdul, megy ki a kutyánkra, és innentől kezdve nagyon nehéz lesz kezelni. Tehát egyértelműen kössük kis hámot lehet már ilyenkor is rátenni, mert tudja a kutya, hogy mi fog következni, te is váltasz állapotot, és akkor nem az lesz, hogy bármit benéz a kutya későbbiekben, hanem egyértelműen köti. Tehát ettől még a kutya tud egy szociális lény lenni, és teljesen lehet mozogni, nem az, hogy valaki felbukkan, és akkor azt mondja, hogy és úgy szűn neki. Tehát erre odafigyelni, hogy egyértelmű bekapcs legyen ebbe a kérdésbe, és akkor szépen fog működni. Köszönjük szépen! Jó kutya! Bravo! Középen a
egy ösztönváltás. Hátrálós volt már, Józsi? Jó, akkor ösztönváltás, fogás és elég is. Vársz még, szemkontakt. Majd ha ugat, akkor mozdul. A szemét nézed. Egyre nagyobb felületet mutatsz magadból. Szép lassan. Haza! Ugye láttuk azt, hogy megint ugye így veszi fel a zsákmányt, és a kutya teljesen a zsákmányra koncentrál. Tehát átlépem, és abból veszem föl, a fenyegetés megmarad. És mehet le. Én este vagyok otthon, de a párom az otthon vannak közben, tehát ha tudunk egy időpontot egyeztetni, akkor elfogadom. Ahogy szoktátok, úgy csináljad, jó? Maradj, nem, állj be szembe vele most, szembe ide. Jó? Abból fektesd le. Fektesd le. Jó? Maradj itt mellette. Maradj mellette. Állj be szökő pozícióba. Jó, a sikító Gabi, akkor fordulj balra. Ó, szökés lett volna. Erre jártál. Most azt hiszem, hogy ezt jutalmazod a pozíciót. Nem, szökés. Semmi gond nincsen, már megjutalmaztuk a pozíciót. Jó, kapja meg. Szökés. Jó, rendesen, versenyszerűen szöksz. Maradj szembe. Ebből fekteted. Beáll szökő pozícióba. Hát, gyere! Jó, fektet. Beáll szökő pozícióba, majd jobban balra fordul, úgy jössz vissza, jó? Balra így vetnék, és úgy jössz vissza.
Nagyon fontos, amikor ilyenkor úszalmazunk, akkor ne az legyen, hogy itt a karasz menjél, nem vagy megpróbálok jött veled együtt az maradok. Ez az. Nyelszebb volt. Bravo! Gyere hozzá! Arra figyeljük oda, amit beszéltünk legjobb is segítünk, hogy mindenki balra vagy jobbra számot. Adok egy ingert a kutyának, ahogy beállok ülni, és megvan a fogás. A szép fogással lehet lefogni. Meddig! Meddig! És az Zsákmány, mozgasd meg neki. Nyugodtan, nyugodtan. Az volt az, Joko, szuper! Tedd föl, csak nyugodtabban, tedd föl és lépj be, nyugodtan tedd föl, azaz, és most dolgozz vele. Jön a fejek. Okos! Jó van, okos! Jó van, okos! Okos, jó van! Zsenged! Tartsd meg! Húzod be! És enged! Azaz! Feszíted! Csej! Jó kutyák! Azért húzod be! Jó, akkor csibész. De? Csibész! Csibész! Fogja meg! Fogja meg!
Fogjad, csinálj, fogjad! Nagyon ügyes kutya. Feszíted? Ez az. Fogjad! Jó kutya. Hozzad, hozzad! Húzzad, okos! Gyerünk, okos kutya, gyerünk, fogjad! Fogod! Jó. Jössz mellé, nyúlsz az álla alá. Okos, okos, fogod, okos, okos, fogod, Jó kutya. fogod, Persze. fogod, fogod, okos. Van neki egy fog, csiszik ki a pórán. Engedd el kontakt. 2 méter túl. Fogod, okos, fogjad! Fogjad! Fogod, okos! Ah! Fogod! Azaz, fogjad! Fogod! Okos, fogjad! Fogod! Fogod! Fogjad, okos! Fogod! Gyerünk, fogjad! Fogjad, okos! Húzz! Azaz! Okos vagy, jól van! Gyerünk! Hozzá! Jól van, okos, tiéd! Húzz! Gyerünk! Helybe. Fogjad! Jó, gyere. Fogjad! Jó, ezt csak ne babázzják. Fogjad. Harcoljanak. Fogjad! Fogod! Vegyek azaz. komolyan. Jó? Fogd! Se! Fogod! Azaz, ügyes! Húzzad! Hozzad! Hozzad, azaz! Jó, és kapja meg most. Jó, Okos, kapja meg hozzad! vele. Hozzad, okos! Úgy nyugodtan vedd komolyabban. Jól van, gyere, Hozzad hozzad! rá. Hozzad, azaz! Nyúlsz az álla alá. Azaz, okos! Tartatod. Tart! Tart, okos! Ereszti. Ereszt! Húzad. Okos! Szökést csinálunk. Kiállok. Jössz pár. Állj meg vele. Jó, jössz 2-3-at előre, beleállsz. Fekteted. Fekszik! Köszönjük, kérem. Jó, lépd át a pórát. Jó, elmegy. Ja, jó helyen. Fogd! Fogod! Okos! Fogja, jössz mellé. Fogod. Ez az. Nyújts az álla alá. Fogod! Fogod! Jó. Fogja! Fogod! Azaz! Fogja! Az! Azaz! Fogja! Azaz! Fogja! Fogod! Jó kutya! Fogod! Okos! Ez az. Fogja! Fogod! Azaz! Jó. Jó. Hívod, fogod a kard. Azaz! Gyere! Hozzá! Nézd be mellé. Nyújts az álla alá. Azaz, ügyes! Jó! Jó kutya! Okos! Okos! Ügyes! Arra figyelj, meg portfólió készül. Sőt,
Helyben nem sétál. Szuper, okos kutya van! Ezzel mehet le. Futás le. Így ezzel gond, legalábbis. Visszaadod a fúrást a segédnek. Nem azt, amin a kutya van. Másikat. Nyugodtan, állj meg, fogd meg, és gyere. Nem, hogy ne tegeljen. Szuper kutya, igen! Jó! Vedd el tőle, hogy fogtad a zsákmányt. Minden volt ebbe, baba. Minden. Emes föl, úgy, minden. Ez igen! Megengedjük, hogy megnézzed. Így, igen. Jó, mehetünk. Hát forrázik. És ugyanez még egyszer.
Jó, rúg ki még egy tudod. Jó! Szuper! Jó. Jön a fogás. Gani, szuper! Ez Ganika. Figyeljünk oda! Nagyon jó, Gani! Jó! Az igen. Aff! Jó, megkapja és még egyszer. Szuper, Gani! És megy ki. Jó, kutya, Gani, szuper! Bravo! Bravo, Kvini! Azaz, adjál neki! Bravo, Kvini! Azaz! Gyere, baba! Gyere! Kvini, gyere! Nem a mocsival, Kvini! Azaz, nagyon akarsz! Egyet több fogást bevállaltak volna. Kérem? Támasztok ki be. Bravo, Kvini! Azaz, nagyon akarsz! Gyere hozzá, kiskutya! De ügyes vagy! Kérem? Kérem? Móni közben fogod ide. Okos vagy, Miri! Azaz, nagyon okos! Nagyon okos! Bravo! Drága nyugodtság! De nekem szólt? Hát de nem hallottam. Kérem? Nyomozod a füled, mikor eszel, és akkor nem hallod nevedet. Szépen, Szuper, Fini. Okos. Helyzen. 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 Bravo! Hey, igen. Nagyon ügyes! Nagyon okos a Kvini! Azaz, bravo! Szuper vagy! Szuper vagy! Hallala. Szuper a Kvini! Szuper a Kvini! Okos. Jó. Szuper a Kvini! Bravo! Nagyon okos! Azaz, Kvini, nagyon okos! Szuper a Kvini! Ez igen. Fog. Ó, szép. Jó. Az. Nagyon okos vagy! Bravo, Kvini! Szuper! Az ügyes vagy! Húzzad el tőle! Húzzad el! Nagyon ügyes! Az. Bravo! Nagyon okos! Fogd. Fogd.
Szuper vagy, Fini. Nagyon okos. Szuper! És ebből megy ki. Ki a meg? Alapul, jó, kaphatja. Hát értelme most, elindultál, de gyorsan vezetted a kart. Ilyenkor hogy kelsz a dobni. Laphoz, de bánsz segít. Ugye, szél. Úgy csak tudják megviselni. Lap. Ha hozzáér a karhoz, akkor csak rászólsz, hogy nem. Ő is már nyugdíjas. Kaphatja. Kari! Kari! Ide! Gyere! Jó, kiléptetés szökésre. Ered! Ülj! Ülj! Nem. Segítek ilyen ki. Laphoz! Karin, igazodik. De én ilyen vagyok, tudod, én ezt szeretem maradni. Most gondoltam. Tudod, én köztem. Azt képen. Ne nézzél ilyen csúnyán. Ez természetes, ez jár. Azért nem látok menekülést. Múlka, ne tedd belém az ideget. Melyik részét? Húzod mindent, vagy én? Hát megnéztem, hogy is. És húznátok a
A szorkány, az nem biztos, hogy értelmezné szerintem. Mi a fasz csinálunk? Az néznek hülyéség. Busz. Minek? És mi van? Bezártad a buszot? És mit csinálsz? De mondhatod, nem zavar. Melyiken? Melyiken? Engedd el! Nem akarták el, hanem a lőtt. Ez az egyik Jó, álljál meg egy eresztéshez! Fog kapja! Gyere ide, Mopi! Ide! Ül! Ülj le! Kérem! Ül! Ül! Jó, állj vissza a palánkba, kiléphető. Ül! Lent! Ide! Ül! Segít, kilép! Lábhoz! Mert ha ebben figyelsz, érted? Tehát ez nem megvan. Elben este félhatunk. Nem gyakorlatilag az egész diplomában. Úgy gyakorlatilag. Pont másfél évvel legalább Egyébként nagyon ijesztő, hogy csók nélkül hat találgat. Nem? Anélkül szerintem semmi nem lesz.
Hát én a legszebbet a Lajos mesét hallottam, amikor a gyógyszertárból lehúztak 2 négyzetmétert, és ez lett a dohányból. Ott a gyógyszertárból basz meg, az morbid van. És ilyen azt mondta arra a riporter, hogy legalább egyből tudja a leszokáshoz való viccet is. Én ezt nem értettem, hogy miről beszélgetnek ezek, hát én annak próbáltam átmenni. Egyből lett 10%, hát? Abban a másodpercben, hogy 50 csókos belefutott. Ez egyébként pont ez a kettő. 40 Attila! Gyere! Két kilóra megbüntették őket. Azt, hogy megbüntették. Most már nem szeretnek. Azok se. Nincs véletlenül nincs egy izé. És az a... Bravo! Nagyon jó! Úgy van! Nagyon jó! Fönn akar fogás! Közel vagy, állj hátrébb! Hátrébb! Jó! Meg is van a hangja! Hogy de bravo! Nagyszerű! Jó, megkaphatja! Megkaphatja! Fúj ki! Arra figyelünk közel, hogy akkor már fogni akarok. Hát egybe jöttem. Fél méteren belül még itt felgettem, akkor fogni akarok. Jó, még egy meg. Figyelj arra, hogy nyakörről ne feszítsd annyira ki a kutyákat, ne folytják minket. Hámba meg lehet tenni. Szemkontakt. Jól csinálod, ugatni fog. Azaz. Nézed a szemét, nagy felületet mutatsz magadból, de a kar hátul. Jobb lába egyet lépj előre, és jobb. Tartsd meg ezt a pozíciót. Azaz. Bármilyen hangot kiad, arra mozdulj. Erőbe csikkel.
És hülyeség nem mindig. Most hát így kijöttünk, anyagból fékeztem, szóltak, hogy elmondjuk, hogy mindenki gyors. Hülyeség volt, hogy nem Szóval másfél volt jöttünk, hogy úgy akarok el, hogy fizetjük. Hangatnak a megtanulán, hogy ugye a hangat. És várok, hogy dolgokat És ugye végül, hogy leállnak a Imi! Mert vissza is kell érni, mire a fékezni. Tomi, jó? Nézd meg, gyere is vissza, mert mindig a fékezni. Látod? 2,5 méter a fékek.